Éva néni amellett, hogy kézi munkával foglalkozik, nagyon szépen énekel, és most egy éneket fogunk elénekelni közösen. Istenem, mi
még egyet szeretnék. És még eszembe jut még egy sokkal, hogy ne tartsam fent tovább, hanem még az, hogy édesanyám sok szép szava, azt is kéne elénekelni, csak gondolkozzak meg egy kicsit. Nem jut eszembe. Most egy másikat énekelni, most egy szépet. Azt, hogy Tavaszi szélvize, ha már tavasz van, akkor énekelni. Egy-két hát. Tessék várni egy kicsit. Igen. Most eszembe jutott a másik is, azt ugye... Most eszembe jutott a másik is. Ezt a kislányt igazán csak ugyan nem az anyja nevelte. A zöld erdőben igazán csak ugyan a vadvalam költötte. Meg kell kérni, de szépen kérni az édesanyját, adja nékem igazán csak ugyan feleségül a lányát. S meg kell kérni, de szépen kérni az édesanyját, adja nékem igazán csak ugyan feleségül a lányát. Ez eszembe jutott. Köszönjük szépen! Nagyon szívesen, máskor is tiszta szívvel énekelek. Jó Isten áldja meg, adjon erőt, egészséget mindenkinek, akkor adjon hitet, reményt, szeretetet mindenkinek. És egészséget, sok egészséget, mert ha az nincs, akkor vége mindennek, hogy nincs egészség. Ha beteg az ember, akkor baj van. Úgy van, köszönjük szépen! Nagyon szívesen.